Tehát 2 Timóteus 3, én 2 igére hívnám fel a figyelmeteket. 19 olyan terület van itt, amiről beszél az apostol, egyszer talán nagyon jó lenne ezt végig is venni. Én 2 dologról beszélnék ezek közül, megemlítve csak annyit, hogy egyrészt csak csatlakozva ahhoz, amit a Péter elmondott, hogy tényleg ez úgy van, hogy Jézus nem azt mondta, hogy a sóról is, meg a fényről is, hogy az nem lesz, az ott van, az te vagy magad. A fény és te vagy a só. Az a kérdés, hogy ez hol van. És azért mondja, hogy nem teszik a béka alá a fényt, hanem azért fény, hogy világítson. Tehát ezeket a világító testeket is nem teszik valahol oda be a radiátor mögé, mert nem az a cél. Az a cél, hogy ott legyen, ahol ki tudja fejteni azt, amiért van. És így van az egyház is. És itt ez a 19 felsorolás közül, ugye én azért azt gondolom, hogy elsősorban ugye azt mondja, hogy az emberek lesznek, de ugye ezt már megállapítottuk, hogy az emberek és a világállapota az nem lett jobb. És nem lesz jobb. A probléma az, hogy ez begyűrűzik az egyházba, vagy nem. És ugye azt mondja az Istennek az igéje itt, hogy önzők lesznek az emberek, és azt gondolom, hogy mindennek az alapja ez az önzés. 2 dologról szeretnék tehát ma beszélni nektek, a hálátlanságról és a kérlelhetetlenségről. Ez a 2 dolog az, ami úgy foglalkoztatott és foglalkoztat engem, közben megnézem az órának, ami történetesen egy iPhone, de most tényleg csak az órának. Majd bevesz. A hálátlanság és a kérlelhetetlenség. A hálátlanságról viszonylag többet beszéltünk és beszélünk, de mégis szeretném elmondani nektek, hogy azt gondolom, hogy ennek a megtompult fénynek az egyik oka lehet a hálátlan szív. És a hálátlan szív az nagyon kemény szív. Egy példát, mindegyikről szeretnék, mindkettőről egy példát a Bibliából hozni. A hálátlanságról nagyon ismert példázatunk a bélpoklosok, a megtisztult leprások története, amely Lukács 17-ben van leírva, és azért el is olvasnám ezt abszolút csak emlékeztetőül, tudom, hogy mindnyájan ismeritek az igét, de mégis a következőt mondja itt az Istennek az igéje. Tehát a Lukács 17-ben van, hogy amikor a 12. versről, amikor egy faluba bement, jött elébe 10 bélpoklos férfi, akik még távol álltak, ugye nem mehettek közel, mert leprások voltak, és felemelték szavukat, mondván: Jézus, Mester, könyörülj rajtunk. Tehát ezt ordították gyakorlatilag. És mikor őket látta, mondta nekik: menjetek el, mutassátok meg magatokat a papoknak. És úgy történt, hogy amíg ők oda mentek, aközben megtisztultak. Egy pedig ő közülük, amikor látta, hogy meggyógyult, visszajött, dicsőítvén az Istent nagy szóval. Tehát ő ordibált akkor is, mert ugyanaz a kifejezés, hogy nagy szóval. És arcra leborult az ő lábainál, hálákat adott neki, és ez az ember egy szamáriai volt történetesen. Felelvén pedig Jézus mondta: vagy nem 10 tisztultak én meg, a 9 hol van? Nem találtak, akik visszajöttek volna a dicsőséget adni az Istennek, csak ez az egy idegen. És mondta neki: kelj föl, menj el, a te hited téged megtartott. Megtartott a te hited, és az a hit tartotta meg őt, ami a hála adásba vetett hit volt, a hálás szívnek a hite tartotta meg. Vagyis Jézus soha nem igényelte az embereknek az elismerését. Soha nem volt az, hogy ő kérte volna, provokálta volna, vagy várta volna azt, hogy ő neki méltánylást és elismerést adjanak. Sőt, ő azt mondta, hogy tudta, hogy mi lakik az emberben. Viszont egy dolog nagyon fontos, hogy akkor miért teszi szóvá Jézus? Hogy hát miért csak ez az egy jött vissza? Ráadásul ez az egy Samária beli. És azt gondolom, hogy azért, mert viszont Jézusnak minden figyelme arra irányult, hogy a dicsőség az atyáé legyen.
És ő szerette volna, hogy ezt a dicsőséget ne csak azok mondják ki, akik, illetve hogy mindenki kimondja. Hogy mindenki eljusson arra a pontra, hogy amit van, és most itt ebben mindent beleértünk, annak a szerzője, az oka, az maga mindenható Isten. És ezt ha megértjük, hogy amikor hálásak vagyunk, akkor a szívünk az megtelik az Istennel. Megtelik az Isten jelenlétével. És akkor ez a megtelt hálás szív egyrészt kiszorít egy csomó olyan dolgot a szívünkből, az életünkből, amelyekről szó van, amelyek bejönnek, amelyek kísértés és egyéb formájában ott vannak. A keresztény életemben az egyik legnagyobb felismerés volt, hogy amikor hálás vagyok, ha nem is értek dolgokat, ha nem is tudom, hogy miért történt, de tudok hálát adni az Istennek, minden helyzetben, és ezért mondja is az ige, hogy mindenkor, mindenben hálát adjatok, mert ez az Isten akarata a Krisztus Jézusban ti hozzátok, akkor megérti az ember azt, hogy a megismerésnek és a győztes keresztény életnek az útja, az nem elsősorban az a lexikális ismeret vagy megértés, amit én fölfogok és megértek ebből a fantasztikus igéből, ami egyébként nagyon-nagyon fontos, hanem az, hogy milyen a szívem állapota. És amikor a szívünk állapota ebben a hálásságban, a hálaadásban bővölködik, akkor ez egy megtartást jelent az életünkben. Egyszerűen tudomásul kell vennünk, hogy a 10 emberből egy volt az, akinek Jézus nem csak azt mondta, hogy mutasd meg magad a papnak és meggyógyulsz, és így történt, hanem egynek mondta azt, hogy a te hited, az megtartott téged, és ebben nagyon-nagyon nagy szerepe volt annak, hogy ez az ember hálás volt. Tehát, ha amikor hálát adunk, mindenben és mindenkor, a legnehezebb helyzetekben is, hálát mindig tudsz adni. Tehát nincs semmilyen olyan helyzet nem lehet az életedben, olyan rossz, olyan beborult helyzet, amikor nincs valamilyen okod arra, hogy mégis hálát adj. Amikor nem marad valami kis rés sem arra, hogy de azért hálát adsz, például azért, hogy egyáltalán felfogod, hogy most beborult helyzetben vagy, ezért már ha hálát tudsz adni, akkor ez már jó dolog. Tehát ennyit a hálaadásról. Amit viszont jobban szeretnék ma kiemelni, ez a másik, ami úgy sokkal inkább foglalkoztatott engem, és ez pedig a kérlelhetetlenség. És ez egy nagyon érdekes dolog, engesztelhetetlenségnek mondja az egyik fordítás, így is lehet érteni, a új fordítás meg nem bocsátásnak, ott szerintem az már egy kicsit több, vagy talán inkább mögöttes eseményekre utal, de a kérlelhetetlenség. Én azt gondolom, hogy konfliktusokkal terhelt világunkban ez a fajta magatartás, amit úgy mond a Biblia, hogy kérlelhetetlenség, ez egy nagyon-nagyon valóságos probléma. És azt gondolom, hogy itt tényleg egyébként is nagyon gyakorlatias felsorolás ez, amit ez a 19. Ez egy nagyon, nagyon alattomos és nagyon ott van a mindennapi életünkben, nagyon szinte minden órában és minden pillanatban ott van. Miről van szó? Mi az, amikor azt mondjuk, hogy kérlelhetetlen valaki? Mikor azt gondolom, hogy itt arról szól a dolog, hogy van egy igazságérzetünk, és van egy igazságpozíció. Egy bármelyik hétköznapi helyzetben férj-feleség konfliktus. Mind a kettőnek van igazsága abban a dologban, ugyanis nincs abszolút igazság, csak egy valaki, ő a názareti Jézus. Ahogy ugye már ezt a bevezetőben is hallottuk. Hogy egyszerűen mindjárt rész szerint vagyunk. Az egész egyház ebből lesz, ebből a sok részből egy tökéletes egész. És a dolgokat is másképp látjuk. Másképp látjuk férjként, másképp látjuk apaként, másképp látjuk vezetőként, feleségként, gyerekként, és ha megpróbálunk a másiknak a szemüvegén keresztül, vagy a másik pozíciójából nézni, akkor kiderül, hogy hát igen, ő tényleg így látja a dolgot. Ő neki tényleg ez a látómezője, vagy amit lát. És amikor azt mondjuk, hogy kérlelhetetlen valaki, akkor azt jelenti, hogy nem hajlandó elfogadni azt, hogy ő az igazságnak csak egy szegmensét lát. Mert amikor ő azt a szegmenset látja, és meg van róla győződve,
és ebből ő nem hajlandó olyan értelemben engedni, hogy igen, lehet az éremnek egy másféle oldala, akkor nem tudunk egységre jutni, nem tudunk tovább menni helyesebben. Mert nem biztos, hogy egységre kell jutni, hanem tovább kell lépnünk. A kérlelhetetlenség az azt jelenti, hogy makacsul kitartok amellett az elképzelés mellett, amiről azt gondolom, hogy ez az igazság. Mondok nektek egy példát, mert ugyanez a kifejezés szerepel, és ott ráadásul az új fordításban, az összes fordításban megnéztem, mindegyikben egyformán szerepel. És van egy hely, ahol találkozunk egy történetünk, szintén a Lukács evangéliumában. A tékozló báty. Majdnem elfedett. De tudta ő, hogy miről van szó. Ott van, igen. A tékozló bátynál van. A tékozló bátynál olvassuk azt, hogy kiment az apa, és kérte őt. És akkor azt olvassuk a Lukács 15-ben, hogy nem volt hajlandó engedni. És azt olvassuk szó szerint, elolvasom nektek, mert már annyiszor elolvastuk, hogy miért ne olvasnánk el még egyszer, csak ezt a pár verset. Azt mondja, hogy először állított a szolgák közül megtudakolni dolog az, ez ugye a báty története. Azt pedig mondani, hogy a te öcséd jött meg, és akár levágott a hízott túlkot, mivel hogy egészségben nyerte őt vissza. És megharagudott, és nem akart bemenni. Az atya annak okáért kiment, és kérlelte őt. Ő pedig felelvén mondta atyának: íme ennyi időt esztendőtől fogva szolgálok neked, soha parancsolatodat át nem hágtam, neked soha nem adtál egy kecskefiat, hogy az én barátaimmal vigadja. Mikor pedig ez a te fiad megjött, aki a parásznákkal emészette föl a te vagyonodat, levágattad neki a hízott túlkot. Ő pedig mondta: fiam, mindenkor én velem vagy, és mindenem a tiéd. Vigadnod és örülnöd kellene hát, hogy ez a te testvéred meghalt, és feltámadott, elveszett, és megtaláltad. Azért megrázó ez a történet, mert azt látjuk, hogy nem tett igazságot az atya. Tehát nem mondta, hogy az, amit csinálsz, az nem jó. Bár nem jól csinálta, amit csinál. Nem olvasunk arról, hogy szemrehányást tett volna neki, vagy korholta volna, hanem azt olvassuk, hogy kérlelte őt, megkérte őt. Kérte. És tudjátok, amikor az Isten kérelemmel fordul az emberhez, az valami egészen nagy dolog. Az valami egészen megrázó dolog. Amikor nem mi kérünk az Istentől, hanem az Isten kér tőlünk. Ez azért ez érdemes egy pár másodpercig elgondolkodni. Amikor nem parancsot ad, holott adhatna. Amikor nem söpör el egy szempillantásba, holott elsöpörhetne. Amikor nem azt a hatalmat mutatja be, amit bemutathatna. Nem mondhatta volna az atya fiam, hogy jössz te ehhez? Hogy ki vagy te, hogy nekem a szememre hányod? Hogy te mit csinálsz, nagyon jól tudom, hogy mit csinálsz. És egyébként kutya kötelességed ezt csinál. Nagyon jól teszed, hogy ezt csinálod, azért vagy a fiam. Ezt neked csinálnod kell. Ez hozzá tartozik. Ettől te nem vagy semmivel se jó. Megmondhatta volna, beszólhatott volna neki. Igaza is lett volna, szerintem igaza is lett volna. Te is megkaptad a magadét. Miért nem eszel, miért nem iszol, miért nem élsz le? Nincs szemrehányás, nincs vádlás, nincs kárhoztatás, nincs elnyomás, lenyomás, kérés van. És mit látunk a báty részéről? Kérlelhetetlenséget. Mert meg volt győződve, nekem van igazam. Egészséget. Hogy nekem van igazam. És az én igazságom, az fölülmúlja az ő igazságát. És amit te csinálsz, és igazából az apa felé irányult ez, hogy amit te most csinálsz, az igazságtalan. Az nem korrekt. Mert akkor ilyen alapon menjünk el, akkor én is elmegyek. Értitek? És tele volt ez az indulat. És az egész mögött
egyetlen egy dolog volt, hogy kérlelhetetlen volt, nem tudott megindulni, nem tudott változtatni azon az állásponton, ami az övé. Drága férjek, kedves drága feleségek, szülők és gyerekek, naponta 100-szor kerülhetünk ilyen helyzetben. Amikor igazunk van, és látjuk, hogy a másik meg nem helyesen járt el. És belehelyezkedünk az ítélet székébe. És azt mondjuk, hogy nem igazságos. És nekem van igazam. És akkor is nekem van igazam. És mint halálig nekem van igazam, mint a Jónás a tökkel. Vagy a szituációban. Nem volt hajlandó engedni. Vagy mondhatnánk a Pétert, aki az Istennek se engedte, hogy megváltoztassa azt, hogy tisztátalan tegyen, amikor ő soha életében nem evett olyat. De most nem menjünk ennyire bele. A hétköznapokban az egyik legnagyobb konfliktus, én most ezt mondom nektek, és persze most mindent ki lehetne elemezni, mindegyik dolgot, amit itt felsorol a Biblia, de az egyik legnagyobb konfliktus, megtartó probléma vagy nehézség, bűn, a kérlelhetetlenség. Nem vagyunk képesek arra, hogy belássuk, hogy még ha igazunk is van, az is csak rész szerint való, és az, hogyha én engedek, az, hogyha én kicsit megpróbálom a másik szeméből is látni a dolgot, és nem válok egy kemény, kérlelhetetlen emberré, akkor elkezd az Isten munkálkodni a szívedben. És akkor elkezdi az Isten átformálni, elkezd az Isten megérteni olyan dolgokat, amiket előtte nem értünk. Én szerintem, ha bement volna a fiú, amiről nem szól a történet, és nem akarok semmit belemagyarázni az igébe, csak én azt gondolom, hogy ha bement volna, akkor több esélye lett volna, hogy meginduljon a szíve. Amikor meglátja az öccsét. Ha már nem ment ő elé, ha már nem ő fogadta, ha már nem ő ajánlotta fel azt, hogy gyere öcsi, segítek. Egyébként is 2 részt kaptam, többet, mint te, segítek, kipótolom neked. Helyrehozzuk. Beszéltünk erről már annyiszor, hogy nem, talán ugye így elméletileg legalábbis tudjuk, hogy milyen jó lett volna egy ilyen bátyjal találkozni. Milyen jó lett volna egy ilyen az atyai ház szellemében, és az atyai ház közelségében ezt az élményt átélni. Hogy a testvérek, a testvérbátyáink azért azok nem szurkolnak ellenünk. Valahogy nem érdekeltek abba, hogy mi elbukjunk. És ha már elbuktunk, nem érdekeltek abba, hogy ott maradjunk a pocsolyában. Hanem valahol a bátyaknak van egy olyan tulajdonsága, hogy segítik az öccseket. A kérlelhetetlenség az egy nagyon keményé teszi az ember szívét. És ez a fiú, ez a báty, és tényleg nem tisztem most lerántani a vizes lepedőt róla, mert a maga formájában, a maga szemszögéből, a maga körülményei között igenis igaza volt. Volt igazsága, inkább így mondom, de ez egy rész dolog volt. És neki hagyni kellett volna, hogy ezt a papa intézze, ha már ő nem volt hajlandó valamilyen segítő kezet nyújtani az öcsnek. Holott kellett volna neki. És ha ő nem ment be, ugye a történet itt lezárul, nagyon bölcsen Isten tudta, hogy eddig tart a dolog, amit ő akart üzenni. Ha ő nem ment be, hanem elment, akkor az ő elkövetkezendő órái egy iszonyatos gyötrelemben töltöttek. Mert bent ment a mulatság. Bent ment az öröm, a kegyelemért, az irgalomért, a jóságért, az Isten szeretetéért. Ő pedig duzzogott volna valahol, visszament volna a mezőre, vagy a fa alá, vagy a fészerbe, vagy én nem tudom hol, és ott ette volna őt az, hogy most miért van ez az egész. Hányszor vagyunk így, én fölmerem emelni a kezem. Hogy ahelyett, hogy kiengesztelődni, ahelyett, hogy nagy lelkűek lenni, ahelyett, hogy megengednénk, ahelyett elmegyünk, és morgunk, és duzzogunk, és mérgesek vagyunk, és haragszunk a másikra is, az egész világra egy idő után, aztán már Istenre is. És úgy érzi az ember, hogy az egész egy nagy
kibaltázás, az egész nem ér semmit, és miért, stb. És bejön az önsajnálat. És akkor az önszeretet kiteljesedik az önsajnálatba, és nagyon-nagyon sok másba, irigységbe, akkor minden eszedbe fog jutni. Ott a cserfa alatt, vagy a tölgyfa alatt, vagy a fészelbe, ott minden, ami igazságtalanság élt, az mind ott lesz rajtad, és csak azt érzed, hogy nyom és nyom, gyűlölni az ember, a világot, mindenki. Hát ez az ördögnek a pusztító tevék, és mi indítja el ezt a lavinát? A kérlelhetetlenség. Az, hogy kérlelhetetlen, ez engem úgy most így van, úgy mellbe vágott, hogy mennyire valóságos, és magamból is tudom, hogy az ember mennyire könnyen válik kérlelhetetlen, és akkor elvárja, hogy jöjjenek és udvaroljanak neki. És kérjen ő bocsánatot. És kezdeményezzen ő. Amikor már az ember tudja, hogy na most ez így nem maradhat, akkor is még miért majd ha ő, jó, akkor én, ha ő megteszi a geszt, akkor én megteszem. És nem fog menni, ez mind a kérlelhetetlenség. És csak ha szóba is belegondolunk, hogy kérlelhetetlen, a kérés, ugye benne van a kérés. És nem kérek, hanem kérlelhetetlen vagyok, ez lehetne akár egy szójáték is. De még akarok mutatni egy számomra mindig nagyon-nagyon megrázó dolgot Jézus életéből, és ezzel is megértetni veletek, szintén a Lukács evangéliumában, Máté evangéliumában is olvassuk, hogy mikor Lukács 13-14-ben, bár már Mátének itt van, akkor elolvasom már, mindegy, ugyanazt mondja. Jézus megy Jeruzsálembe. Tudja, hogy az utolsó útja a Szent Városba. És eléri az Olajfák hegyét, onnan közelíti meg a város. Mindjárt tudjuk, hogy a legszebb kilátás a városra az Olajfák hegyéről van. Elképesztően szép, októberben lesz izraeli út, ha részese akarsz lenni ennek az élménynek, és van pénzed is rá, de ha nincs, akkor is higgyél, akkor majd az út megsegít. Fontos, hogy akarjál, és nem voltál még különösen, akkor most ez a reklám helye, október 4-án, 13-tól 23-ig lesz egy olyan út, ahol ennek személyesen is részese lehetsz. Tehát megy az Olajfák hegyén Jeruzsálem felé, és ahogy közelít a városhoz, akkor Jézus megrendül. Megrendül a szíve. És azért rendül meg, amit mondtam, hogy amikor Isten kér, emlékeztek. És akkor azt olvassuk, hogy 37. vers. Meglátja Jeruzsálemet, és azt mondja, Jeruzsálem, Jeruzsálem. Ki megölöd a profétákat. Tessék? Ja. 23. fejezet, 37. vers. Jeruzsálem, Jeruzsálem, Máté evangéliumában. Ki megölöd a profétákat, és megkövezed azokat, akik te hozzád küldettek. Hányszor akartam egyben ülteni a te fiaidat, miképpen a tyúk egyben gyűjtöző kis csirkéit a szárnyaja, és nem akartad. Imé pusztán hagyatik néktek a ti házatok. Mi volt itt? Az Isten könyörög Jeruzsálemnek, vagy hát itt már inkább egy állásfoglalás volt, de előtte ezredeken keresztül kérte az Isten az ő népét. És Jézus azt mondja, mert nem csak Jézusról szól ez. Amikor azt mondja, hogy hányszor akartam egybe gyűjteni, akkor Istenként mondja ezt. És nem csak az ő földi szolgálata alatt akarta egybegyűjteni, de ott nyilván egy ilyen elképesztő eszenciája volt ennek az egybegyűjtési szándéknak, és óriási lehetőség volt. Hanem mindig is egybe akarta gyűjteni az Isten az ő népét. Mindig is azt akarta, hogy mint a tyúk a kis csirkéit, kis csibét a szárnyai alá vegye. És azt mondja, te nem akartad. Mi ez? Kérlelhetetlenség. Hányszor akarta Jézus? Hányszor szólt? Hányszor jelentette ki az igazságot? Hányszor próbálta egybegyűjteni, és nem akarta? Miért nem akarták? Mert kérlelhetetlenek voltak.
Az Istennek sem akarták megengedni, hogy összegyűjtse őket. És tudjátok, mi a dráma? A következő vers. Az a dráma, hogy pusztán hagyatik a házatok. Tehát ennek a kérlelhetetlenségnek a puszta a gyümölcse. És tudom, gyakorló pásztorként különösen tudom, hogy amikor egy embernél látni, hogy beszélsz vele, és csak fújja a maga igazán, és nem hallgat meg. Abban a pillanatban, hogy szóhoz jutsz és befejezted, ugyanott folytatja, ahol abba hagyta, mert tele van az önigazultságával, vagy önigazságával, amiben nagyon sok valós dolog lehet. De csak nyomja, mert úgy érzi, hogy amiket elmondtam, hogy az vele történik meg. Holott nem kéne más csinálni, csak egy kicsit megállni és elfogadni azt, hogy egybe akar gyűjteni az Isten. Azt akarja az Isten, hogy menj az ő védelme alá. És amikor az ember így benne van ebbe az önigazult, taposó magatartásban, akkor ennek a gyümölcse a magányosság. Minden esetben a magányosság. Elveszted a barátokat, elveszted a feleségedet, elveszted a férjedet, elveszted a gyerekedet. Hány olyan szülővel találkoztam, sajnos. Azt mondta, hogy ha ő ezt nem adja föl, ha ebben nem változik meg, akkor itt meg keresni valója sincs. Ebben a házban ezt nem fogja megcsinálni. És mit csinál? Elvesztette a gyerek. Jót tett. Nem tett jót. A kérlelhetetlenség, az, hogy nem vagyunk hajlandók engedni a magunk igazából, az nem jó. Az oda vezet, hogy pusztán fog maradni a ház. És Izraelnek is oda vezet. Íme pusztán marad nektek a ti házatok. Ezzel szemben, és elképesztő nekem, itt van ugye, hogy Jézus megfogalmazza azt, hogy Isten kéri az embert. Annyira engem nagyon megrendít ez. Hogy az Isten nem úgy jön hozzá, hogy letarol, hogy azzal a hatalommal, azzal az elképesztő nagy hatalommal, amivel ő rendelkezik, amivel az igéje rendelkezik. Azt mondja az igéről, hogy ez a bizonyos ige, amiről hallottunk, hogy ez a sziklákat összetöri. Amikor ott volt a Hóreben és szólt, az Isten remegett a hegy. Az Isten jelenlététől is, meg az Isten hatalmától, az Isten szavának a hatalmától. És nem jön az Isten úgy, hogy egyszer letarol, mint egy forgószél, ami mindent letarol, hanem jön az Isten és megkér. Ez nekem annyira gyönyörűen fekszik bele az Isten képbe, hogy ki jön és kér rá. Gyere be! Jól fogod érezni magad, meg fogod látni, hogy jó velem bulizni, jó velem együtt lenni. Jó dolog, át fogod élni, hogy az öcsi persze csibész volt, nem érdemelné meg, persze, hogy nem, de hát te se érdemled meg, de ugye csak zárójel, de gyere be, jól fogod érezni magad. De nem! Az én jelenlétemmel ezt nem fogom szentesíteni. Senki nem mondja azt, hogy én részt veszek ebben. Azt már nem. És elmegy a cserfa alá, és ott jön rád az egész. Kérlelhetetlen. Az ellentéte a lágy szív. Az ellentéte a nagy lelkű szív. Az ellentéte a megbocsájtás, valóban. A nagy lelkűség. A megemlékezés arról, és itt kapcsolódok a hálássághoz, hogy hát igen, valamikor én is. Ugyanilyen voltam. Ugyanezt végigcsináltam. Tényleg. Jó, lehet otthon maradtam az apai háznál. És ugye, ha Izraelre vetítjük ki ezt az idősebb bátyat, ami nem feltétlen teológiailag áll meg, de mégis azért lehet ez a kép reális, akkor azt látjuk, hogy ez a kérlelhetetlenség, ez tényleg oda vezetett a teljes pusztuláshoz.
amiből aztán van helyreállás és van kimenekedés, meg az az Isten, aki az öcsköst megtartotta, az megtartja a bátyust is. Mert ő nem személyi válogató, ő egyformán szereti minden gyermekét. Csak nem mindegy, hogy milyen utat járunk be közben. Nem mindegy, hogy mi történik bennünk. Nem mindegy az, hogy a kérlelhetetlenségünk miatt megtesszük a magunk 40 évét a pusztába a 40 nap helyett. És amikor kérlelhetetlenek vagyunk, és szeretünk valakit, akkor ez egy óriási csapda, mert úgyis meg kell aláznod magad. Előbb-utóbb nem tudsz kiugrani ebből a kapcsolatból. Előbb-utóbb be kell látnod, hogy engedned kell. Vagy törik, szakad. És még akkor, ha törik, szakad, még akkor is utána nem leszel boldog. Nem lesz békességed. Akkor leszel igazán békétlen. Akkor fogod igazán tudni, hogy ezt jól elvartáztam. És akkor fogod igazán azt mondani, hogy Uram, segíts, hogy helyre tudjam hozni. És azt fogja mondani az Isten, amit az elején már megtettél volna. Menj oda, öleld meg. De hát nem én vagyok a hibás. Pintér Béla énekli nekünk. Oda kell menni, megölelni. Akkor is, ha nem te vagy a hibás. Oda menni, esélyt adni. És elengedni minden tartozást. És bele kell írni a homokba. Hadd vigye szép. De jó. Milyen egyszerű kimondani. Bár most nekem ez se volt olyan egyszerű. De egyszerű kimondani, mint megcsinálni. De ha megcsináljuk, akkor az atyai ház öröme, az nem üresség lesz a számunkra. Hanem az atyai ház öröme, az maga a lakodalom lesz. Maga a vigasság, az maga az ünneplés, az maga a felszabadult imádat és meg felszabadult dicséret. Én szeretném már elénekelni ezt a meg. És közben azért arra kérlek benneteket, most mindenféle, egyszer az új jelenlétével vagyunk, nagyon-nagyon érzem, itt van az új, tudom, hiszem, érzem, hogy amikor fölállunk és énekeljük ezt a dalt, akkor énekeld ki magadból ezt a fajta meg nem bocsájtást, ezt a fajta keménységet, ezt a fajta kérlelhetetlenséget. És jusson eszedbe bárki, akire úgy gondolod, hogy most oda be kell érni a homokba. Hagyd menjen a homokba, és hagyd vigye a szín. És azt gondolom, hogy egy nagy gyógyulást ad az Úr. Mindegyikünknek van olyan, akit be kell írni a homokba. És hogyha beírod és megteszed, akkor az Isten látja a szívedet. És akkor megindul valami olyan, amiről talán nem is tudjuk, hogy milyen áldás lesz a vége. De mindig tudjuk, hogy a jó dolgok azok úgy kezdődnek, ha engedelmeskedik az Istennek a népre. És azt mondja az Isten, hogy amikor kérleli őket, hogy vaj, ha megértetted volna a te meglátogatásodnak az idején. Vaj, ha felismerted volna, de jó lett volna. De a messiásnak meg kellett halnia, de azért az a generáció viszonyulhatott volna másképp. Az a Jeruzsálem talán valaha egyszer a történelemben megérthette volna, hogy az Isten mennyire szereti. Hogy az Isten jósága az mindig odajön és valahogy kiigazít, és valahogy úgy hát mit Jézus tett Jeruzsálemben, simogatta 3,5 évig az egész életüket, lelküket, buksíjukat, minden. Semmi más nem jött ki a messiásból ott akkor, mint egy hatalmas ölelés. És ez nektek elutasítása, az egy nagyon rossz dolog. Azt gondolom, hogy más az, amikor az Isten úgy szól, hogy ítélettel megfenyeget. És ez is az Istennek a módszere. És van akinél ez a módszer, és ez működik. És kell, hogy ilyen módszeren működjön. De amikor az Isten ölelését utasítjuk el, amikor a másik ölelését utasítjuk el, amikor a feleséged odajön és békülni akar, ne utasítsd el. Ne lökd el a kezét. Énekeljük. Álljatok föl, és énekeljük ki magunkból ez az egész. Más ígér a szín és más
ital,